mert a drágalátos alkalmazás egy buzi, de magyar felirattal van. Jó, akkor nincs gond. Resident Evil 2. Aha, valamit mondat. Nem értettem, hogy mit... Én süket vagyok, esküszöm. Hozzam a távirányítót, mert nem tudok felhangosítani manuálisan. Csak kikapcsolni lehet manuálisan, meg bekapcsolni, de tekerni, hangot állítani kurvára nem. Átsuk, mennyire fogok hallani? Érted? Hallani. Majd kiderül. Maszat nem álltam a szekrényembe. Közben lesz meg taknyosan beszélek orhangon. Csoda, hogy még nem tüsszögtem. Nem baj, az. Egyelőre. Nem nyomtam a habcibenőt. Fájdult a szemem. Esték tüsszögti a cibenő. Ez nem a pompom meséi. Bárki tudja. Most így megfordult a fejembe, hogy nem játszás, de nem. Na mielőtt tovább folytatnám, először a laptop is kell, hogy lássam a élőadást, de akarja az igazat. Buzi. Brigi, nézd már meg, mi van az élővel. Nézzek rá mindjárt. Valaki épp látom, valaki ír. Hát. Közben nem akart Én próbálom drágalátós laptopomnak mondani életgyújjá. milyen utca? Pont illas. Nem létező néveket használ. Na, Hát, előfordul. kell a másik egér. Bocsi srácok, odébb raklak titeket, mert nem látok. Jó. Hát ez remélem, hogy csak egy fanart. Belépek Facebookra, és ugyebár a Inuyashának van egy olyan folytatása, hogy már vannak gyerekei. Jézusom. És pont egy olyan kép van előttem, hogy Koga és Inuyasha dühösen a háttérben. Ember, élőadásban vagyok. Ne nagyon részletezd. Oké. Jó, hát az a baj, hogy sejtem. Közben bazdmeg orba is beszélek, és nem tudom, hogy most hol járok. Hol tartottam? Helyen, azt mondja. Találd meg a mi? Mi? Dugaszokat. Találd meg a dugaszokat. Segdugaszokat? Találd meg a dugaszokat. Aha, jó, segdugaszokat. Jó, elég lesz a viccből. Azt mondtam Lucinek, hogy ne részletes, mert jó van. Akkor beküldöm ide azt a képet Csopiba. Jaj, Jó. de jó. Én ezzel most kiégtem. Elektronikai alkatrész megszerzése, és az hol a büdös picsában van? Kérdezd meg. Várjál, kazettát, ezt el Halló? kéne hoznom valahonné, de hol volt a kazetta? Én már mindent elfelejtettem, úgy látszik. Itt a növény, hol a növény, itt a növény, aha, nem tudom. De éljen, hogy szia, Brigi! Bra! Ki? Mi? Akkor meghallottuk. Jó. Megint ez a kurva vírus.
vírusírtó passzakszik velem. Ja, Bogit látok a hajó. Igen, a boglák. Ellátok Tine boglák, akivel ha egyszer találkozok, úgy megfigizem, mint annak rendje. Nyugodtan, nem akadályozlak meg. Én is így gondolom. Mit is kerestem? Bogi vízfegyvel, hogy én is megfigizlek. Brigike, én meg azokról fogtam volna magam, és akkor más. Megvan a kazetta. De hogy jutok oda, Geci? Nem, oda sétál. Igen, de... Aha. Most nézem, hogy nem is azt írta, hogy Brigi, hanem hogy Drigi. Tudom, a B-vel kell írni, és nem D-vel. Ezt kéne kinyitnom, de nem tudom, mert kellenek ilyen sakbábuk. Kinyírom ezt a bogit. Mi az, hogy jó van, Brigi, na jó, jövő héten találkozzak veled, ha úgy adódik munka után, vagy munka előtt, hülye vagyok munka után, hogyha már véges sulinak bőven. Jó, nem tudom, merre megyek, elindulok. Remélem nem találkozok a monstrommal. Kösz, elég sebet szereztem. Oké, ez hülye. Mire oké? Semmi a Bogi írogat a live-ba. Ki az a Marty? Nem tudom, de neked írta, hogy szia, Niki. Szeva. Jó, most nem tudom, hogy merre kell mennem, nem emlékszem. Várjál, erre mi van? Várjál, és itt? Semmi. Nem olyan rég játszottam vele, pár nappal ezelőtt, jó, nem pár nappal, egy pár héttel ezelőtt. Jó, előző héten. Tudom, hogy szívod a véremet, Bogin, én is csak viccelek, ezt csak megcsikízek. Megint ez a kurva vírusírtó basszakszik a laptopon. Hagyjon békén engem. Jó, nem erre kell menni, mert erre zsákutca van. De merre menjek? Azt nem tudom. Jó, menjünk az exit felé. Szívet küld, de imádom. Mi, Bogi? Aha, de nekem most, mert itt mondogatom neki a dolgokat, és most szívelt egyet. Írja, én csak szívom a véredet, mondom, tudom. Az enyémet is szoktam. Hogy Bazd meg! Stroke-ot kaptam! most trókot kaptál, mert Mikitől kaptál egy rózsát? Beszarok! Miki csak küldött neki egy rózsát, én meg olyan csóró vagyok, hogy én nem tudok küldeni. Láttam a fényt az alagút végén. Hülye. Anyád. Kösz, jól van. Épp a mamáik lakásában Arra takarik. mi van? Vagy arra nincs semmi? Igazából nem akarok ebbe belemászni, de muszáj lesz. Köszi. Miki csak küld egy rózsát erre, attól is szoriban legyenek, jó? Szia haver, azt hiszem én a másik irányba megyek, jó? Hagylak ott szórakozni. Júj. Konkrétan benn vagyok hívásba, benn vagyok live-ba, és Én a is. live-ba konkrétan utólag hallom vissza, amit mondatok hívásban. Az úgy fasza, nyugi, én is, csak nekem most le van némítva a live. Igen! Mi van itt? Mi van? Mi? Ja, jó, vágom. Keci. Ne
Nem most! Fekszik. Júj! Kapott egy headshot. Azt. Őt elnézik a live-ot. Nice. Bogika, nyugodtan írjál csak. Írjál csak. De köcsög vagyok. Találkozzunk. Nem tudom mikor is lesz esélyem. Biztos, hogy nem munka után, az milyen lenne? Munka után oda mennek a súlyhoz, és ja, már annyi az idő, hogy nincsenek is itt. Ja, tényleg neki szétlőttem a fejét. De kulcs kell, de nincs hozzá semmi gecis kulcs. Hű. Valaki jól érezte magát itt az utcában. Ja. Fűszak. Szia, Meki! Még egy Meki. És kezdem kajás lenni. A kutyára? Egy finom tojásosnak. Az jóféle. De egy köcsög vagyok, mondom, a kutyára. Milyen vagy neki? De szép Berni pásztor. Erre most rám ír Messengeren a Bogi, hát ez hülye. Nikinek elküldeni a saját live-ját, az de gáz lenne. Az a legjobb. Ez a nézd éppen live-olsz. De közben neked is kidobott a Miki, hogy küldjem el, közben te is benne vagy. Ja, most nem, mert kicsit idegesített, hogy kétszer hallom vissza, ami van magyarázat. Nem alakítod le akkor a live-ot. Nem értek annyira hozzá. Nem Boginak, te Ó, fasz. találtam kulcsot, ez fog kelleni, van egy olyan érzésem. Gégerike. Mi van? Gégerike csatlakozott? Gégerike. Ez most olyan, mintha a Gégeri lenne, de mégse. Gégeri, akinek ugyebár imádjuk a dalait. Nem lehet Ez nem az a tudni. gondol. Egy- Bigi, nem lehet tudni, hogy az, akire... Jaj, most esik le. Ó, paxu. Jó. Jó, azért csak nem így fog, Gégeri csak nem így fogja nevezni magát TikTokon. Nem, ez nem ő. Tudom, hogy Megnéztem. nem ő. Én tudom, hogy nem ő. Már én egyszer találkoztam vele a mondokodon. Engem meg nem tudom. Itt személyesen találkoztam vele. Az egyik Hát meg- tavaszi mondokonon. Na, kulcs, kulcs. Nem az a kulcs. Gyereki kulcs. Egyre jobb. Rossz érzés fogott el engem a játékban. Milyen elem csipogott a játékban? Azt mondta, hogy rossz érzés fogott el a játékban. Ja. Hát már biztos jönni fog a monstrum. Nem tudom, lehet, hogy a bűz miatt. Viszont legyen tűz. Bűz, nem tűz, te. Bűz. Ja. Ja. Ott mi Jó, van bocs. benned? Nincsüket beszélget. Lejöttem a szarba. Nem is tudom, biztos, hogy le akartam ide jönni. Hello, sziasztok. Igen, konkrétan ez... Ja. Meg vagy. Ének.
Tiszta szar a karakterem. És hazaértem. Azt hiszem itt robbant vele most. Ez a... vagy nem? De hirtelen azt hittem, Brigi, hogy valaki hátulról állt, elmondom, mi a francot van a pasit. Nem! Ez végezem! És szórakozok a macskával! Várj, most körbe jöttem, geci? Nincs kizárva. Hát beszeres. Várj egy kicsit. Megnéztem a térképet, hogy hol járok. Ó, genyó, és még ki is kedveleges. Ó, genyó, és a vizét el kell rakni. Ó, genyó. Csatlakozott Urkar Runaways a live-hoz. Micsoda, mi van? Tudod, aki múltkor viccelődött a live-odban, akit én a viccei miatt bekövettem, de amúgy nagyon jó videói vannak. Megtaláltam. Erre felé kell majd mennem. Nem akarok oda lemenni, de muszáj. Muszáj nagyon. Jó, lemegyek. Miki jól van. Eddig sem voltam 100-as, tudod, jó? Nincsen helyen, és próbálják elérni. Azt mondják, hogy sok jó ember kis helyen is elfér, pedig általában 6 ökör vagyok. De még így se férek el? Először. Igen, ez Ja. Oda. Ez mehet ide. Ez majd táska. Úgy kitalálom azt, hova rakom. Oda. Egy. Maradjál a helyen. megfoglak. Megfoglak. Na, de nekem most el kell, hogy köszönjük. Most megcsinálok egy-két dolgot, utána visszacsatlakozok. Jajjaj. Kínj. Ó, és hogy félek van? Sem.
is ezt a mackot. Az a vicces, hogy nem a karakterem fosik, hanem én fosok. Megküldjek még egy rózsát. Kösz, nem kérek még egyszer sztrókot. Pedig még egy év még maradt, azt hiszem. Nem baj. Akkor majd az berakom le. Beküldöm le, berakom. Az kell nekem ott. Valami elsőt. Érdekes. Úgy. Oda. Egy láb, még egy láb. Egy. Kiteregetjük a reggel bedobott ruhákat szállni. Egy kártya. Most keresnod rá? Egy kis boldog. Hasonlítja. Tényleg alsólási fogalom. Ja, azt mondom. Ilyenek nem tudtak. Nem csináltak vele. Bum bum. Tetszik ez a drágaság. Drága szám. Hol van pici drága szálam? Menjél már úgy, ahogy én akarom. Eskü lenne normális lakásom, telegetéssel nem színoznék bele egy száj is. Sokkal egyszerűbb lenne. Ki jött, mi jött? Csak oda! Nem visszajött oda. Csak most más a hely. Résziváltás. Én mert muszáj leszették megcsinálnom ezt a drága állapos ágikamat. Ebben egy macska... Hello. Hello. Közben nézheted, ahogy a bátyát tereg. Meg ágy nem cserélek. Nem
meg, mert ilyet többet nem lát. Jaj, kirinces kisom. Egy pörkös póló volt, Harry volt rajta, de lekapott róla. Látátok? Harry-ek látátok? Azt tudom, miért olyan volt, indul felső. Megsúgom néha van olyan időszak melóba, bár nem itt Csepelen, hanem ott az Pólusba, hogy pont az a menedzser van bent, ezt így benyögöm full hangerővel, a menedzser az tapad a röhögéstől. Azt majd. Volt olyan, amikor először bejátszottam konkrétan, majd összeesett. Azt szép. Van egy kollégám, ő még meg is jegyeztem, hogy mondokonra öltözzek már be egyszer Doofenshmirtznek. Mondtam neki, hogy oké, de akkor ki lesz kacsacsőri Harry, mert anélkül nem Doofenshmirtz a Doofenshmirtz. Majd Brigi beöltözik neki. Hogy van? Hogy van? Nincs olyan jelen. Csak forró volt, de az nincs. Várjunk. Nem tudom, hogy van-e olyan fényviszony, ahol látszódna, hogy ez... Hát... Nem. Változott a küldetés, azt mondja, hogy nem láttam. Harry valahogyan, csak most ő akar lenni. Picit, mintha látszódnak. Igen, nagyon lekopott, ilyen karácsonyi díszletben van csapdában. Lekapott! Annó Edinával össze beszélgettünk olyat, hogy cosplayelnénk Phineas-t meg Ferbet. Ő lenne Phineas, én pedig Ferb. És akkor meg se fog. Néha-néha. Igen, Azt mondjuk, támad a ágynemi. Ahogy látom. ezt láttam! Amúgy figyelj Brigi, egyébként amilyen régen voltam, simán be tudom adni az Ferbet. Ezt gondoltam, mondtam, de jó, hogy neki nem hallottam, amit most mondtam. Szerintem hallotta, épp csak a játékkal van elfoglalva. Az a baj, hogy tudjuk volna. Tudom, már elment a házam előtt, sőt, nem volt a házam. Volt a házadban és nem raboltad el, ja. Amúgy volt rá tényleg, ő akart engem elrabolni, és nem is tudta. Én még így nézte, hogy nem. És hogy nem. Én Hát meg is értem. Mi? Hogy el akar engem rabolni a Niki? Igen. Figyelj, hogyha téged elrabolna a Niki, legalább lenne normális társasága otthon. Jó, csak egy kicsit lehet, hogy már az agyára mennék. Már 7 emberek. Hát majd oda a kis ötei sofniába bezárnéha a szobá, ami ott van a szobájába. Néha-néha kienged, Néha kienged, mi a fasz? azért kapjál friss levegét. Jaj, jó szép lenne, a nővérét így berakná a szekrénybe, és néha oké, kapjál majd a levegőt, és ne szedjük. Kapnék egy fákfejám. Kapsz egy kis száraz kegyeres vízre. Azaz. Ha nem kapok kávét, akkor meg is döglök egy havat. Volt nővér, nincs nővér. Kapsz olyan 3 az egyben kávét.
Ha volt lakótársam, még ketten utalnál támasztott részt, amivel ebbe a hónapba jönnek, akkor meg tudnám azt venni, ami kell, és neki meg tudnám kapni szerdán az egy laptopot. Így Hú, geci, ez de nehéz volt. Hány főre való pörkölt lenne belőle? Na jó, ez nem volt jó. meghalsz. Megsütlek titeket. Oké. Így is egy masszát elvesztettem. Sajnos nem is egy. Jogi, nem kell ahhoz az ég. Megölöm én magam. Vagy nem mondasz több ilyent. És élhetsz. Minek van egy párt is itt a közelemben, ami rokon szemes. Így. Jó, csak meg ki. Headshot. Az úgy nem jó. Inkább zaváld a kínaidat. Nem kínai. Isten néptel. Jól elszálltam, más sem. Na erre most inkább nem kontrázok rá. Jó, a Niki, én eszem a szalonnát, mert hát én néha magában megeszem, mert hogy jól esik. Itt lógott, megszólal. Mi lóg a szádból? Tartbetét? No te hülye! Miért tennék én tartbetétet? Cipő tartbetét lógott ki a számból. Tudom, a szalonna, de oké. Ezt ki akartam. Csak egy picit akadtam ki. Az meg. Jól van. Melyik is így annyira beszélgetünk ilyen dolgokról, hogy ezt is felraknám mindjárt a YouTube-jára. Az az, hogy fent lesz. Ó, van. Mi a különbség a Trabant és a Ford között? A Trabant meg tud fordulni, de a Ford nem tud megtrabantolni. Hú, az meg megvernélek, de nem. De szerdán megteheted, ha gondolod. Meglátjuk. Vagy ha nem felejtem el. Tudom, majd kiderül, ha beborul. Uh-huh. Mondjuk gyerünk, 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 gyerünk. Давай. Csak már dolgozói, mit akar csak már dolgozói? Ja. Akkor nem érdekel. Na, berakjuk a kazettát. Nálam most tablet van, telefonom lemerül, meg tableten laptop, nem tudom nézni az éjt. Au. Még mindig nincs honnan jövő heti beúsz. Hogy már fölrakhatná az a nő személy. Sterti bocorkán. Édesanyám. De most melyik? Ugye megkérdezem. Brigitta összekeveredett.
Itt? No. Látszik. Találkozom? Hm. Utálom ezt az ágyat. Olyan kibaszott nagy, és olyan nehéz, hogy nem lehet megcsinálni. Vagy hát meg lehetem, csak utána annyit teljesen leízom. Elhiszem. Azért gyalog. Nem az, Várjunk, gyalog. Ez lesz az. Akkor ide jön a gyalogos. Ide jön a ló. oda az már unaharasztja, hogy fények vannak. Az már fény. Reflektor. És segítesz azzal, hogy vered magad? Láttad a nyúl Pétert? Hát az első rész. Na, abban van a szarvas, így megáll a kocsi előtt. Hallom a Reflektor. Muszáj hallanom. De nem segítesz azzal. De hiába. Oké. Azt mondtad, dőljek el, mondom, oké? Nem, de Merül. szarok. De azért van Tart. ideje, hogy tölöd magad. Ezt nem a WC-nken? Valaki nézze már nekem tutorial videót, hogy mit kell ennél csinálni. Most Egy csak kép, olyan. Most ennek Képernyővel nem nagyon Szia, látom. anya. Várjál, mindjárt. Biztos, hogy 35. nem csinálok. Hát az embernek kell egy kis rózsaszín, nem? Mit néztek, srácok? Semmi. Anyukád hangját hallottam. Hát igen, jó Új hallottam. izid van. Telefon tartod? Ö, Szia! Nem látnak téged, a hátsó kamerát látják, anya. Hm. Kik vannak ott? Hát, Miki, Brigi, és közben élőben is Jól vagyok. látom a fejét. Leveszti a hajat? Brigi vagy Nem. Miki? Miki. Látom, akkor a izéje van. Itt. Én levágatom mindjárt. Elmaradom. Mi? Jó, ide jön Ők is játszanak. Nem, ez egy egyszemélyes játék. Na jó. Miki, nézd már nekem egy Bevetted? tutorial videót. Igen, nézd már nekem egy tutorial videót, hogy hova rakjam a bábúkat. Sása, van lent egy fogácsa. Várjál, éppen küzdök ezzel a telefonnal, mert beakadt, mert hogy egyszerűen nem szereti a TikTokot meg azért, a videóhívást. Vagy gyakorlatilag azt sem tudtam megnézni, hogy pontosan hol vagy. De akkor valami sok bábukat kéne nézni, mi? Hogy csináljam, várjál. Nekem nagy képernyő kell hozzá. Laptop, laptop, laptop. Ja, várjál. A laptopot először áram alá kéne helyezni, mert különben gyorsan lemegy. Egy. Csüt. Dugódjál bele, hogy a levesem útva lett. Az ilyes hajat nem kéne lelevesezni. Egér. Egy laptop.
El. Aha. Jó. Ezt így. Ezt már végignéztem. Ez most miért van így? Ezt miért dobál fel nekem reklámokat? Hesi nem érdekel ez. Shit. Lépjél vissza. Úgy, köszöntöm szépen. Így lépjél be. Cséga, véga, gyere ki, ég a házad ide ki. Ha nem jössz ki, bemegyek, szétütöm a fejedet. Köszönöm szépen. Dinoszaurusz. Jó. Később megnézem. Kell nekem meg YouTube. Nem. Várja. Hülye. Mi vagy? Resident Evil 2. Evil 2. Sok. Hát nem az a küldetés címe, hogy sok. Hanem ez. Várjál. Ja, oda nézek. Azt csinálom a telefon, hogy használd a... Milyen ajtót? Ahová most vagyok. Bábunkat ajtók kinyitásához. Ajtók kinyitáshoz. Na nézzük, talál-e valamit. Megoldás, sok bábú rejtővény. Ó, zsírkirály. Én jó vagyok sokba, de ez nem olyan sok, amit én játszanék. Jó, van itt a csaj. Azt mondja, hogy a gyalogos az a helyén van, a huszár a helyén van, csak nem tudom hova kell a többit rakni, mert le van kopva itt a papír. Ha. Igen. Berakta a lovat a jobb szélsőbe, bal szélsőbe rakta azért a miarákot. Menjél vissza. A bal szélsőbe berakta a bástyát, Jó. középsőbe Várj egy még kicsit. egy bástya. De hát csak egy bástya van. Ide egy gyalog. Miről beszélsz? Te biztos összekevered a királynőt a bástyával. Még egy királynő. Mi királynő? Igen. Mondom, van egy Nem, bármi. király, Várjál. egy... Nem, egy futót rak. Aha, bástya van középen, a futó baloldali. most lassíts, bástya van. De melyik oldalt? Na, ahogy szembe van ugye az asztallal, a bal oldalt úgy van, hogy a asztal melletti a huszár, utána következő a bástya, Várjál, aztán a futó. bástya.
ez lesz a futó. Igen, futó. Jó. Jó. Akkor most megy jobb oldalra? Vagy... Nem, bal oldal. Ugye, ahogy szembeállsz az asztalra, bal oldal. Jó, akkor most jön a jobb oldal. Igen. Csak elég lassan bezél. Próbálja értelmezni azt a szart, ahogy látom. Akkor a túloldalon azért szembe, a futóval szembenibe van az gyalog, a másik nevére a pahaszt. Jó, itt a paraszt. A helyén van a paraszt. Akkor középen van azt hiszem talán ez a királynő lehet. Ez a sok tüskés fejű. Igen, az a királynő. És a következő az meg a király. Jó, szezántárva. És félek, hogy jön velem egy szembe egy zombi. Add erre a hannyak. Ne jöjj monstrum, léci. Légy kedves hozzám, figyelmes. Most mi volt a kedves? Jó kérdés. Kus. Tetőt megnyitod. Így vajon meg el? Próbálok Várjál meg. kommunikálni. Van gyógyszer? Kaja. Egészség. Ezzel akkor pluszet tettem, szerintem ez haladszódni fog a videóban, ami fel fog kerülni. Szerintem akkor ne rakd. Hülye végettem én. És persze, hogy amúgy a csípősét összem és megindul az orrom. Csak szerencsére nem a vége. Na bár. És most nem tudom, mely gondolkoztam el azon, hogyha nagyon sokáig folyik az orromból a vér, akkor abba vajon meg lehet halni? Hát elvérezhet simán, ha nagyon sok elveszítesz, akkor persze. Meg ugyebár, ha nem iszok utána. Ha most ezen elgondolkodtál, úgy, hogy meg is tetszed, akkor én nem tudom, mit csinálok veled. Jé, még van tésztám. Bazzeg, kinyírom azt a gyereket. Oh. Adjak laktímet hozzá? Nem. Rabár ráállt, hogy addigra háromszor is elvéreztem. Akkor majd nem oda megyünk. Most itt. Mint ha én beszéltem volna, ez még mindig ilyen bazzeg.
Milyen boríték? A süket. Mondja a másik is. Én megtehetem, én már idén... Meg se szólalok. Idén tripla X. Hamarosan járókerákkal. Jó van az úgy. És most kimeledtem. Picsába is. Pontosan. Igen, mondod? És úgy. Azt a hajó. Van és... Ja, nem kell. Hát kéne nézzem, milyen cosplayjaim vannak. Mondok arra. Belső béke, belső béke. Az egyik fix színű eset. Nézzük csak. Van egy Griffin déles talán. Na, Brigitte, erről a felsőről beszéltem. A maszk. Ja igen, vágom. Van egy random kalóz sapkám. Mozom a fejemet. Itt nem tudom, mit csinálni, ez még teljesen le vagyok ragadva. Ez egy Sasuke. Ez szintén Sasuke. Jó, nyugalom, nyugalom. És itt a maszk. Jé, látunk egy Niki. Jézusom. Én nem a Nikitől ijedtem meg, hanem a maszkotól. Nyugi Niki nem tőle ijedtem. Hely! Mi van most két De most ki valamire mondsz, csak nem tudom mi lett. Szerintem a játékra. Most hát nagyon remélem. Várjál. Most csak nem arra, hogy én azt mondtam magamra, hogy Nem a játékra. Van itt egy fehér kesztyű. most már dupla. Jaj, nekem. Nem tudom mire. Ilyen Pokémon labda. Melyik van benne? Várjál. Ja, a Bábaszál. Bábaszál. Kendő a maszkhoz. Ez egy Sasuke palomba. Ó, zsír. Kár nem húszálom még össze a hajam. Mi van itt? Övtáska a kusomhoz. Volt nem ide. Csókígyémot fogok. Nem is volt valamit kell tojáljak. Egyszer csak. Ez a maszkot. Eske csak. Sőt, sapkája nincs meg. Ez a cosplay. Ez maszkot a kendő. Ez... Aj, nem tudom, hogy kéne ezt itt megoldani. A cosplayhez kiegészítő darabok. Ó! Megvan a laser karton hozzá ez is. Pókemberes hálókilövő, csak sajnos delikon. Szerintem pont pókemberes lesz a egyik szülinapi partinak a
témája. Valahol itt van a pókember maszk, hogyha gondolt kölcsön. Nekem is van pokol. Beviszem majd vasárnap, és ezzel megjelenek így a gyerekszülinap, és így, jaj, meg így. Volt pólóm is, basszus. 2 is. 1 a gáz, kinőttem. Én nem tudnak a kellene pólóim, belemegy. És... Jézusom. Az komoly. Resident Evil. Meg mindjárt 2 hideg lesz a játéktól. Ja, már az. Ez lesz, hogy már abba hagyom. És nézek egy kicseszett tutoriát, hogy a faszomba kell ezt csinálni.